Apró szó, kirándulni volna jó. Fűz most indult faladni, fűz falon lovazni, átkonaton át a hátizsákkal, menni nem megélni, este hazatérni. Most látom csak milyen szép itt, színes tablók a falon, virágtarka cserepekben, könyvek polcon, asztalon. Itt tanultam 3 évig, nőttem, s velem nőtt a pad, a táska, a labda, a könyv, elkísértek minden nap. A csengőig ágaskodtam, most elérem könnyedén, s a kicsiknek most én mondom, te is megnősz, kisöcsém. Holnap már nem csengetnek be, nem játszom az udvaron, de 3 év örömével megyek tovább utamon. Vége, vége, vége van, a szívünkben béke van, holnap nem kell korán kelni, nagy táskákkal útra kelni, bennük mindenféle holmi, s hogy ne késsünk el loholni, szállni buszra, villamosra, járdát vagy pedált taposva, hisz már majdnem 8-ra jár, vége, vége, vége már. Jaj, ne essék félreértés, nincsen ebben semmi sértés, mert történjen bármi, szeretünk mi ide járni. Aki nem, magára vessen, más iskolát keressen, de hát olyat hol talál, hol nincs óra, nincs tanár, hol a tudást ingyen adják, a nebulót rúgják, a mesében sicsög iskola vagy évfolyam. Örvendezzünk hát mindnyájan, hogy szünidő újra nyár van. Aki elfáradt, pihenjen, kinek mennie kell, menjen. Szívében ne legyen tüske, iskolákra legyen büszke. Ha jó volt a bizonyítvány, újra, s egy kicsit hitvány, ne csüggedjen, nézz előre, s bizonyítsd be majd jövőre, hogy többet érsz, de most vége, itt a vakáció végre. Kisdiák, nagydiák, tiéd az egész világ. Adjon Isten egészséget, az égre sok fényességet, lombok alá hűvös árnyat. Hogyha vége lesz a nyárnak, csupa szépet, jót meséljünk, amikor majd visszatérünk. Ó, de jó, hogy jön a nyár! Visszasuli, rám fért már! Indulhatunk kirándulni, napozhat csak lógni futni. Utcaimat ne is társam, cigolgassanak a hátam. Álmodhatok súlyról felébredni, hú, de jó! Korán kelni, elindulni, most inkább csak jót játszani. Annyi minden vár rám nyáron. Végre itt van, alig várom! Ezt az évet is túl is jó, ez nem volt egyszerű. Nyelvtan és számnál nem kínos tovább, a legjobb a nyárban, ha nem látsz iskolát. Nem képek leckék, nincs is nagyobb kincs, kedvesek lepkék, ha jó dolgod nincs. Akció, áció és ráció, vakáció, a földön nincs csak szó. Vakáció! Köszönjük szépen a harmadikosoknak a tanérzáró ünnepség műsorát. Nagyon meleg van, igyekszem nagyon gyorsan elmondani, amit szeretnék, de ezt a rengeteg csodaszép jutalomkönyvet így is, hogy is ki kell osztanom. Viszont arra kérnélek benneteket, hogyha valaki látja, hogy feketedik előtte a világ, szóljon, ha tud még. Kedves gyerekek, kedves munkatársaim, azt hiszem, az idén is helytálló az a megállapítás, hogy nagyon várt eseményéhez érkeztünk a tanévnek. Szeptember 1-én már ezt várjuk, hogy mikor zárjuk. A mai napon az iskola történetének 39. tanévét zárjuk be. Ahogy a
Az egész tanévet a rendkívüli helyzet miatt bevezetett megelőző szabályok közepette kellett megszerveznünk és megvalósítanunk. A tanév zárót és a korlátozások közepette kellett megterveznünk. Annak ellenére, hogy csak az iskola szűkebb közössége előtt tudjuk megtartani a tanévzáró ünnepét, örülnünk kell annak, hogy legalább személyes jelenléttel vehetünk részt az ünnepségen. Egyébként az ünnepségről, mint ahogy a ballagási ünnepségünkről is, videófelvétel készül, amit a YouTube csatornánkon majd meg lehet tekinteni. Sajnos a fertőzés veszély réme a tanév egész ideje alatt a fejünk felett lebegett, és a kényszerintézkedésekkel, a tömeges részvételt igénylő programok elmaradásával igyekeztünk védekezni a fertőzés terjedése ellen. Ennek ellenére márciusban alaposan megkeserítette az életünket a sok megbetegedés. Ennek ellenére mondhatjuk, hogy a 2 hónapos digitális munkarend szinte már rutinosan bonyolítódott, hiszen az előző évben ezt már megtanultuk, hogy hogyan kell. Bár volt ez a 2 havi digitális munkarend, az év nagyobb része az a hagyományos, megszokott formában történt, de az előbb említettek miatt a járvány kikényszerítette, hogy nagyon sok programunk elmaradt. Néhányat megtartottunk, gondolom, hogy itt a tanév végi emlékezetes szűcsnapra mindannyian szívesen emlékeztek, sorolhatnák még sok minden mást, hogy nem húzzon ezzel az időt. Természetesen ennek a tanévnek is, ha már így sikerült minden tanítási napját megtartanunk szinte, a tanulmányi eredmények a legfontosabb summázatai az éves munkánknak. Annak ellenére, hogy igen zaklatott volt ez a tanév, nagyon szép eredmények születtek. Ma 616 tanuló kap bizonyítványt, akik közül külön szólnék az elsősökhöz, akik először kapják majd kézbe ezt az okmányt. Én már tudom, amiért most még izgalommal vagytok, hogy valamennyien nagyszerűen feleltetek meg az első év követelményeinek. Sok jutalomkönyv és dicséret vár benneteket. Örömmel tölt el, hogy kiváló képességű, kiegyensúlyozott, jól teljesítő elsőosztályosok végeznek az idén is. Jellemzőül a tanulmányi átlagaik az A osztály 4,9, a B osztály 4,9-es átlagot, az első C osztály 4,8-es átlagot ért el az idén, ugye 3 osztály átlag az egy 4,88, majdnem mindenki, akik nő. Gyönyörű, szép, gratulálunk a szép eredményhez. Az első osztályosok közül 47-en kapnak majd kitűnő bizonyítványt, és közülük is 15-en kaptak általános tantestületi dicséretet, ami azt jelenti, hogy legalább 4 tantárgyból még tantárgyi dicséretünk is van. Természetesen az elsősök mellett az alsó és felső tagozatos tanulók között is szép számmal vannak, akiknek nagyon szép bizonyítványok lesz, sok a kitűnő és a jeles tanulók. Az iskolában 48 általános tantesti dicséretet kapott tanuló van, ez nagyon szép eredmény. A 616 osztályozott tanulónak a tanulmányi átlaga 4,36, 200-al jobb, mint a tavalyi. Nagyon jó magatartású gyerekek járnak az iskolánkban, 4,58 volt a magatartás átlag, és az szorgalom osztályzatok átlaga is 4,52, ugye ez a kiváló tanulmányi eredményekben is tükröződik. A legjobb eredményű tantárgyak az anyanyelv, a matematika és az angol tantárgyak voltak, amikre büszkék lehetünk, hiszen ezek fontos alapozó tantárgyak. Természetesen más tantárgyaknak is szép eredményeik vannak, de az alapozó tantárgyakat szoktuk kiemelni. Összesen 154 tanuló lett kitűnő, 126 az alsó tagozaton és 28 a felső tagozaton, de az összes értékelt tanulónak a negyede, tehát 25%. Ehhez jön még a jeles tanulók száma 104 tanuló, úgyhogy ha a kitűnőket és a jeleseket összeadom, akkor olyan 39-40% között van ezen eredményt elérő tanulóknak az aránya az iskolában. Sajnos 2 tanulónknak nem sikerült eredményesen befejeznie a 2 tantárgyból, nekik viszont így lehetőségük van majd augusztusban javító vizsgálszámot adni a követelmények teljesítéséről. Eddig én a tanulmány eredményről beszéltem, meg a kitűnőkről, de azok a tanulók is jól teljesítettek, akiknek nem lett kitűnő vagy jeles a bizonyítványa.
Azok is jól teljesítettek, akik az adottságaik miatt nagyobb erőfeszítéssel érték el a nem feltétlenül kitűnő eredményt, az is dicséretes és elismerésre méltó eredmény. Nem nehéz, vagy nagyon nehéz pontosabban nap mint nap, hogyha konfliktusaikok vannak, bejönni az iskolába és helytállni, akár a tanulásban, akár az osztály közösség életében. A 8. osztályosaink a pénteki ballagásról búcsúztak el az iskolánkból, de most is itt vannak köreinkben, hiszen kértük, hogy a bizonyítványosztásra, a tanév zárására ők is legyenek itt. Többségük az első vagy a második helyen megjelölt középiskoláikban nyert felvételt, mindannyian tovább fognak tanulni most már. Sajnos az idejében először fordult elő, hogy volt 10 olyan 8-os tanulónk, akiknek a normál eljárásrendben nem sikerült a tovább tanulás, a középiskolába bejutni, nekik a rendkívüli eljárás során sikerült, és ezt intő példaként mondom a 7. évfolyamosoknak, hogy nagyon oda kell figyelni arra, hogy milyen is középiskolát választottak, illetve milyen tanulmányi eredményt értek majd el a következő tanévben. Nagyon sok szép versenyeredményünk van, annak ellenére, hogy kevés tanulmányi verseny volt, és az a kevés is inkább online volt, és a sportversenyeknél is jellemző volt, hogy a kerületben nem voltak sportversenyek, leginkább az egyesületi szintű sporteredményekre tudunk emlékezni, illetve voltak sportolói sikerek. Néhányat szeretnénk megemlíteni. Palotás Lilian 3. B-osztályból az inni matematika versenyen az alsósok között a második legjobb eredmény ért el iskolánkból. A bolyai matematika versenyen indult 4. C-s csapat, 3. helyezést ért el, Indus Horváth Szonya, Vasárnyi Redentesz. Köszönöm szépen, hogy jó lesz a végén is. A kerületi informatika versenyen Nagy Sándor második helyezett lett, és tovább jutott a fővárosi, illetve a Fári Boton 3. helyezett lett a kerületi versenyen 6. A-ból. Győri Adél a 7. A-osztályból kerületi matematika versenyen 2. helyezést ért el, és tovább jutott a fővárosi versenyen, de nincs eredménye. Cikli Dani, Farkas Endre, Herman Peti a 8. C-ből a Babics kupán szerepeltek. Nagyon szép eredménye a matematikából 2. helyezést, természet tudományból 3. helyezést értek el. Bíró Borlárka a 8. C-osztályos tanuló területinformatikai versenyen 2. helyezett lett, Szentgyörgyi Léna, Kolozsvári Barnabás, Tóth Ida is szép eredményeket értek el a kerületi informatika versenyen. Szevényi Barnabás, ő a fővárosi informatika versenyen is tovább jutott, és érte a kiváló eredményt. A sporteredmények közül Klein Tibor 3. A-osztályos tanulónk műkorcsolya sportágban ért el nemzetközi és országos eredményeket. Bene Réka 6. C-osztályos tanulónk légtornában több első helyezést is begyűjtött. Cserekke Zsófia a 7. A-ból röplabda országos bajnokságon 3. helyezett lett a csapatával. Nagypál Ibolya a karate magyar bajnokságon első és 3. helyezést ért el, 7. tanuló, 7. B-osztályos tanuló, Rakos Gergely a 7. B-osztályból országos bajnokságon 2. helyezést ért el jégkorong csapattal, illetve 2 válogatott sportolónk, Jurca Lilla 8. A-osztályos tanuló, ő most is egy nemzetközi versenyen vesz részt Egyiptomba, illetve Szivák Gergő 8. A-osztályos tanulónk, aki a jégkorong válogatott tagja, több nemzetközi versenyen ért el szép sikereket. És ha már az elismeréseknél tartunk, tájékoztatni szeretnélek benneteket, hogy az elmúlt időszakban szép elismeréseket kaptak iskolák tanulói. Cikli Dániel 8. C-osztályos tanulónk Újpest kiváló tanulója címet nyert el, amit az önkormányzat adományozott a részére. Márton Levente szintén 8. C-osztályos tanulónk kiváló közösségi munkájáért kapott szintén újpesti elismerést, tehát kerületi szintű elismerést, amelyeket ők mindketten már május végén az újpesti polgármestertől átvették. Végzős növendékeink közül az iskolai díjakat Bőr Bíborka 8. A-osztályos tanuló kapta az aranykönyvdíjat, aki 8 éven keresztül kitűnő tanulmányi eredményével példaként állítható a többiek el, és egy díszletterület is kapott, hiszen nem csak a tanulmányi eredmény vagy tanulmányi munkában volt kiváló, hanem a közösségi munkában is nagyon sokat tett
valamennyiünkért és a diák önkormányzat vezetett elismerő díszopelet és adományozók részéről. Jurca Lilla 8. A-osztályos tanulónk a felfelé a létrán díjat kapta, hogy ez alapítású díj, szintén a 8 éven keresztül mutatott kimagasló tanulmányi munkájáért, és azért a szorgalomért, amivel a versenysportban nagyon szép eredményeket ért el. Ő a sportolás mellett, ami már napi szintű edzéssel járt, ért el ezt a kiváló eredményt, minden vonatkozásban a szorgalma kitartása példaként állítható el. Az elismerésben részesült végző és tanítványok teljesítményét mindenki elé követendő példaként állítom. Ehhez a sok szép eredményhez, sikerhez kellett a munkatársaim lelkiismeretes és áldozatos munkája, a szülők támogatása és megnyitó segítsége, a gyerekek kitartó szorgalma. Munkánk elismeréseként iskolánk nevelőtestülete is 2 szép elismerést érdemelt ki. Sándor István Újpest gyermekeiért önkormányzati elismerést kapott a nevelőtestület május végén, illetve a miniszter elismerő oklevelét kaptuk színvonalas szakmai munkánkért június elején a pedagógus napon. Ez alkalommal köszönöm meg vezetőtársamnak és valamennyi kollégámnak az éves fáradozását, a szülőknek a sok-sok támogatást, üzletlen segítséget. Most következik majd a jutalom könyvek kiosztása. Az alsó tagozaton azok a gyerekek kapnak könyvet, akik általános tantestületi dicséretet is kapnak. Mások is kapnak majd jutalomkönyvet, illetve oklevelet, de ők nem kapják majd meg az osztályfőnöküktől, mert nekik nincs általános tantestületi dicséret. A felsősöknél mindenki, aki kitűnő tanuló lett, jutalomkönyvet fog kapni, és minden kitűnő tanulónk majd a bizonyítványában talál egy fővárosi nagycirkuszba szóló belépőjegyet. Az a fővárosi nagycirkusz olyanféle ajándéka, amivel egy egész család cirkuszba mehet, mert 4 főre szól az a kupon, amit a bizonyítványba kapnak a kitűnő tanulók. Éva néni lesz a segítségemre. Az első osztályosokkal kezdjük. Forisek Félix, első A-osztályos tanulónak kitűnő tanulmányi eredményéért és példamutató magatartásáért. Labát Laura Voriska, első A-osztályos tanulónak szintén a kitűnő tanulmányi eredményéért és példamutató magatartásáért. Molnár Merse, első A-osztályos tanulónak szintén kitűnő tanulmányi eredményéért példamutató magatartásáért. Olá Veronika, első A-osztályos tanulónak a kitűnő eredményéért és példamutató magatartásáért. Ökörös Panni, első A-osztályos tanulónak kitűnő tanulmányi eredményéért és példamutató magatartásáért. Ferenci Daniella, első B-osztályos tanulónak kitűnő tanulmányi eredményéért és példamutató magatartásáért. Kovács Franciska, első B-osztályos tanulónak kitűnő tanulmányi eredményéért és példamutató. Palotás Kinga, első B-osztályos tanulónak kitűnő tanulmányi eredményéért. Rimár Zoltán, első B-osztályos tanulónak kitűnő tanulmányi eredményéért és példamutató. Sebő Lotti, első D-osztályos tanulónak hasonlóan szép eredményekkel. Boros Kinga, első C-osztályos tanulónak szintén a kitűnő tanulmányi eredményéért. Gein Lorina, első C-osztályos tanulónak Fogas Boton, első C-osztályos tanulónak.
Mali Ádám, első C-osztályos tanulónak. Vékony Emma Csinszka, első C-osztályos tanulónak. Békési Noémi, második A-osztályos tanulónak, kitűnő tanulmány eredményét fölmutatom megtartására. Deli Petrás Liliana, második B-osztályos tanulónak. Jáborszki Nóra, második B-osztályos tanulónak. Serédi Luca, második B-osztályos tanulónak. Szabó Georgina, második B-osztályos tanulónak. Aranyos Albert Kornél, második C-osztályos tanulónak. Dóci Réka, második C-osztályos tanulónak. Horváth Henrik, második C-osztályos tanulónak. Ötvös Bence, második C-osztályos tanulónak. Ötvös Gergő, második C-osztályos tanulónak. Székely Kovács Regina, harmadik A-osztályos tanulónak. Szilágyi Réka, harmadik A-osztályos tanulónak. Palotás Liliana, harmadik B-osztályos tanulónak. Berkes Réka, harmadik C-osztályos tanulónak. Rigó Benedek, harmadik C-osztályos tanulónak. Benyó Flóra, negyedik B-osztályos tanulónak. Valkóci Polla, negyedik B-osztályos tanulónak. Varga Szonya, negyedik B-osztályos tanulónak. Garas Zóra Boglár, negyedik C-osztályos tanulónak. Illés Horváth Szonya, negyedik C-osztályos tanulónak. Kassányi Levente Antal, negyedik C-osztályos tanulónak. Eskés Anna Mária, negyedik C-osztályos tanulónak. Simon Sára, ötödik A-osztályos tanulónak, kitűnő tanulmány eredményért és példamutató magatartásáért. Brinzik Janka, 5. B-osztályos tanulónak. Garas Laura, 5. B-osztályos tanulónak. Németh Eliza, 5. B-osztályos tanulónak. Pap Ilona, 5. B-osztályos tanulónak. Sipos Korinna, 5. B-osztályos tanulónak. Szalai Attila, 5. B-osztályos tanulónak.
Galvavi Nóra 5. C-osztályos tanulónak, Halász Bertalan Mihály 5. C-osztályos tanulónak, Bene Réka 6. B-osztályos tanulónak, Garga Farcádi Vince 6. B-osztályos tanulónak, Rábai Miklós 6. B-osztályos tanulónak, Drexler Roland 6. B-osztályos tanulónak, Cser Karola 6. C-osztályos tanulónak, Cserteg András 6. C-osztályos tanulónak, Horváth Zsófia 6. C-osztályos tanulónak, Szentes Száva 6. C-osztályos tanulónak, Tolnai Barnabás 6. C-osztályos tanulónak, Győri Adél Valéria 7. A-osztályos tanulónak, Kompoldi Petra 7. A-osztályos tanuló, Nagy Luca Anna 7. B-osztályos tanuló, Bőr Bíbor a 8. A-osztályos tanuló, Urca Lilla 8. A-osztályos tanulónak, Pencs Luca 8. A-osztályos tanulónak, Szerényi Barnabás 8. C-osztályos tanulónak, Cigli Dániel Gyula 8. C-osztályos tanulónak, Farkas Endre Milán 8. C-osztályos tanulónak, Kovács Dominik 8. C-osztályos tanulónak,
Gratulálok valamennyi kiváló tanulmányi eredményt elért tanulónknak. Van néhány fontos információ, még mindenféleképpen szeretnék elmondani. Eljut a csönd a végekig. Elsősorban arra, hogy mire figyeljetek. Június 30-tól kezdődően 2 hetente lehet az irodában majd intézni hivatalos ügyeket, tehát ha valakinek most bemarad a bizonyítványa, nincs itt, nem viszi el, 2 hetente van szerdánként lehetőség arra, hogy 9 és 1 óra között irodai ügyeleten intézzétek hivatalos ügyeiteket. Ez természetesen a szülőknek elsősorban fontos. Tankönyveket majd a tanév első napján fogjátok megkapni, már megrendeltük, visszaigazolták. Megint lesz miből tanulni. Aki nem tudná, a napközis tábor az július 5-től kezdődik, 4-6 héten keresztül, augusztus 13-áig tart, és most a Csokonai Gimnázium, illetve általános iskola területén lesz majd elérhető, akik jelentkezni szeretnének, vagy jelentkeztek, tehát majd oda menjenek. Arra kérlek benneteket, hogy a híreket, legyetek szívesek majd itt az iskával kapcsolatos híreket a honlapon keresztül figyelemmel kísérni. Már majdnem kész van az új honlapunk, már azért is érdemes lesz oda pillantani, a név az ugyanaz, de a forma más lesz, mert szeretnénk azon keresztül lehető legtöbb friss információt és majd a jövő tanévvel kezdődő információkat megosztani veletek. Most az elmúlt hónapokban sok időt töltöttetek a családotokkal, mégis azt gondolom, hogy a jó bizonyítvány igazi elismerése a családdal és kikapcsolódással együtt töltött idő legyen, ez mindennél fontosabb. Jó pihenést kívánok a nyárra, kellemes nyarat, vigyázzatok magatokra, és találkozunk majd 2021. szeptember 1-én a 40. tanévnyitó ünnepségén. A 2020-21-es tanévet ezennel bezárom. Ezzel véget ér. Most azt fogom kérni, hogy az osztályfőnökök, tanítók, kollégák kísérjék fel a gyerekeket az osztályban. A gyerekeknek pedig a következőre hívnám fel a figyelmét.
a megszokott rendnek megfelelően az első másodikosok majd itt a főbejáraton menjenek ki, tehát ide hozzátok a gyerekeket a bizonyítványosztás után. A harmadik, negyedik évfolyamosok ott a hulladékudvari nagykapunál, ahol egyébként is ki szoktak vonulni. A felsősök, mert ők oly kevesen vannak, majd itt a hátsó kiskapun fogják elhagyni az iskola területét, tehát arra kérem a felsősöket, amikor megkapták a bizonyítványokat, valami rendezett formában ott a hátsó kiskapun próbáljanak elmenni. És abban a reményben köszönök el tőletek, és kívánok még egyszer jó nyarat, hogy szeptember 1-től már nem kell ilyen különleges szabályok közepette iskolába járnunk, hanem a megszokott rendbe. Reméljük így lesz. Viszontlátásra! Kórus vagyok.